Szóval akkor te vagy a Feri? Feri. A Feri? Feri. Jó, a kondid. Mi? Fogyi? Hogy? Norbi? Nem, Feri. És akkor itt állunk és várjuk, hogy jöjjön a maci. Állunk és várunk, ez a medveles. És akkor meglessük a macit. Nem. Mi itt állunk, nem mi lessük meg a medvét, hanem a medveles meg minket. Ez kerül nekem 100 000 forintomba. 150. Nem megyünk kicsit közelebb? Nem lehet, mert a medve agresszív állat. Hogy mi? Ügyi, mert a maci csihi-puhi. És akkor addig itt domcsizunk? Igen. Hallod, nálatok itt a Székelyföldön itt van villany? Hát itt az erdőben nincsen. És máshol? Máshol sem. És hallod, ti miből készítitek a szilvapálinkát? A szilvapálinkát. A szilvapálinkát? Banánból, bazd meg. Tényleg, van itt banán? Tele van. És a töltelékes káposztát? Azt is banánból. És a kürtős kalácsot? Az is banán, csak így megcsavar. Honnan annyi banán? A hargitáról. Van a hargitán déli gyümölcs? Déli, északi, nyugati. De az ott például nem banán. Az lószar. Hogy mi? Pacikaka. Fúj. Az. Hallod, mi az, amit ír rólatok az útikönyvben, hogy ilyen festői környezetben tradicionális szórakozási lehetőség? Semmi közepén pálinka főzde. És hogy élményfürdő? Élmény, ha megfürte. És hogy lesz lehetőség népművészeti tárgyak megismerésére? Van elég köcsög. Lá. Mikor jön a maci? Mindjárt jön a maci, csak most lehet. Na, fürdik a patakba, vagy És mit csinál, miután megfürdött? megszárad. Lehet, hogy elment valahova a maci? Lehet, szabadságom van. Hogy min? Szabin van. Ki az a Szabi? Hülye. Lehet, hogy egyáltalán nem is jön a maci. Lehet. Add vissza a pénzem. Add vissza az áfás számlát. Nem is adtál áfásszámlát. Akkor kussolja. Meddig kussoljak? Nem kussolsz. Akarom tudni, meddig kussoljak. Ameddig nem jön a maci. Hát de nem jön a maci. Mert nem kussolsz, azért nagy pofád miatt nem jön a maci. Tök gáz. Az. Nem is vagy cimbi. Nem. Miért nem kajálod a búrámot? Mert nem vagyok éhes. És most mi lesz? Vége lesz. Ez volt a medveles, tőle meg lehet venni a hivatalos medveles bögrét, képeslapot, minden. Dörmögő dömötör, kung fu panda, vége van. De hát ez milyen medveles volt, nem is volt medve. És a parasztsorvába se főzzük bele a parasztokat. Ha minden szombaton új videót szeretnél látni, kattints a nénire!